Ha leszeded a körtét idő előtt, nem fog megnőni, és nem tudjuk megenni. Pici lesz és életlen. Ott van még fönn. Apa, ott van még alma. Hol? Ja, azt én raktam oda, igen. Miért? Azt is majd elviszem a hulladékba. Jaj. Ide állok fönn. Hello, csak megnéztem, hogy eszed az almát. Hol? Ma. Megálltam. Tegyek neked is? Tegyél egy tányérból, jó? Sokkal jobb, hogyha innen a fáról szedjük.